Sziasztok! Nem egy hétköznapi helyszínről jelentkezek be ismét, mégpedig ugye nálam a Zagyva és a Tisza a megszokott pálya igazából, de most itt a háttérben a Duna csorog mögöttem, és a Dunán vagyunk éppen. Szerintem hozzám hasonlóan sok embernek érdekes lehet, hogy egy ilyen a megszokottakhoz képest egy totál más helyszínre, ide a Dunára, milyen felszerelést és milyen méretezésű dzsiget, gumihalat, botot érdemes hozni, és érdemes erre készülni, hogyha más is vágyik egy ilyen pecára, egy pergetésre, a hazai legnagyobb folyónkra. Szóval emiatt rakom össze ezt a kis szösszenetet, hogy mi, mégpedig a csapatból én, mivel oldottam meg itt ezt a dunai párnapos szösszenetet és pergetést, és mik azok a felszerelések bottal, műcsali, röviden, ami alkalmas erre a szituációra. Ugye a Dunán vagyunk éppen, és egy 300-as vízállásunk van, azt ugye tudni érdemes, egy áradás közepette vagyunk, és ez nem egy átlagos helyzet, ez az áradt víz, ugye most már 300-320 körül járunk, egy brutál magas vízhozammal, ami azért a Tiszán nem egy mindennap és nem egy megszokott, főleg nem az Agyván és az otthoni vizeken. Szóval néztük is itt a vízállás előre jelzést, és emiatt készültem is, meg emiatt raktam is így ez szerint össze itt a pecákat. 2 Mustad Basscraft maga a peca, egy medium light és egy heavy változat. Az áradó víz miatt azért a heavy többször a kezembe akadt és a kezembe került itt ezen a 2 nap folyamán. Ugye ez egy 35 grammos felső doborsúlyt taglal magában, de egy ilyen 40 grammos zsigig ezzel a pecával nagyon jól el lehet boldogulni. A másik pedig egy könnyebb peca, egy medium light, mind a 2 7 lábas, ugye, azt kell erről tudni, és a medium light az egy 21 grammos felső doborsúlyt taglal magában, ezért is csengezen egy 20 grammos Mustad Ultra Point jigfej, egy 3,5 incses műcsalival. Ő a medium light peca, addig ezt arrébb is teszem. Ugye a medium light peca, egy 3000-es slam, egy 8-as főzsinór, és ezen pedig egy PE3-as Seaguar Grand Max fluorokarbon előke kapott a pecán helyett, és mind a 2 botra most már szintén egy fél éves használat után most már használom ezeket a Mustad Power Lure snapeket. Azt kell ezekről a snapekről tudni, hogy ez egy ilyen oválisabb formát taglalnak, viszont a Power benne is van a nevükben, egy igazán erőteljes kapocsról beszélünk, ami nálam még nem hajlott ki, szerencsésen és szerencsére. Szóval itt az előke pedig mondom, ahogy mondtam is, vagy PE3, vagy az a PE4. Erre nem rakok vastagabb előkét, mert hogyha ilyen kövezésen vagy akadóban pecázunk, akkor úgyis előjön a másik peca, meg a másik bot, ami pedig egy erősebb felszerelés. A végszereléknek itt ez a fele pedig egy Mustad Ultra Point, ezen pont egy 20 grammos jigfej van. A 20 gram az olyan helyekre volt elég, ahol ténylegesen ilyen homokszél, vagy ilyen langó, vagy rugany mögötti rész volt, és oda vettem kézbe ezt a pálcát, és oda ez volt hát elég, de ezt le lehetett tenni néha. Tényleg ahhoz ilyen lassabb folyás kellett, és ugye lényeges rész is, hogy ugye ahol már gyorsabb volt a áramlás, ott ugye ezek a vékonyabb testű, bár nagy méretű, mert ugye 3,5 incses ZTL minok, de ezek még nagyobb, erősebb sodrásban a vékony farokkiképzésnek nem hála, hanem miatt azért ezek ilyen 40 grammal már túl tudnának veretni, mivel ennek ilyen ténylegesen elvékonyított és nagyon finom anyagú farka van, és a nagy sodrásban ez bizony túlveret. És ez pont ezért, ez egy állóvízi plastik nálam, igazából a Desedán meg az Agyván kedveltem ezt meg nagyon-nagyon-nagyon. Itt a langókban jó tud lenni, viszont a nagyon gyors sodrású vízre nem ezt ajánlom nektek.
hanem át is kötök lassan a másik pecára, az erősebb pecára, és majd a sodrást bíró plasztikokra, de nem ővele kezdek. De szerintem bemutatom a pecát, ugye egy 35 grammos Basscraft, ez a nagy ágyú, tényleg ez a Dunai peca, ő rajta egy Seaguar PE 1-es méretű dulaszt főzsinór, ez egy nagyon finom japán zsinór, ezt én már nagyon régóta, nagyon sok botomon vallatom, mióta újdonságként 25-ben megjelent. Tényleg szerintem ez a kis jelölés fogja itt a legtöbbet mondani, és ez a legbeszédesebb a legtöbbőtök számára, ez a Izanas jelölés. Ugye Izanas szálak miatt, ugye a japán GDM belpiacról, ugye erről lehet regélni, meg lehet nagyon sokat mondani, erről egy fél órás adást össze tudnék szerintem rakni, de maradjunk annyiban, hogy ez egy tényleg nagyon finom és nagyon sejmes japán PE zsinór. Ez került egy 3000-es Zauberre, és itt pedig durvítva a felszerelést egy Seaguar Grand Max PE 8-as fluorokarbon volt itt a horgom előtt, és a horgomon az egyik játékos egy 5 incses vízűrsad, amit sokat használtam, és szeretek itt használni a Dunán, és ami jigfejre felkerült ez, és akkor menjünk is a végletekig, és kezdjük a végletektől. A végletek itt nálam most ezen a túrán, ebben a horog formában, ha akarja, akkor mutatok így kettőt, a nagyágyú leesett, ebben a horog formában és ebben a horog típusban maximalizálódtak ki, ebben a Wizard Silurus Pro horogban, ki is veszem itt a blisterből. Ugye ez 7.0-ás, 40 grammos, ez egy nagyon masszív horog, ezt azt hiszem a 24-es évben vagy a 25-es év elején raktuk össze a Bélával. Olyan kívánalmakra és olyan megoldásokra, mert megoldásra, ugye látjátok is, hogy ezen a kis kártyán milyen hal szerepel, melyik egy bajszos hal, ugye a harcsa, és ezt a Silurus Pro-t bizony harcsára és nagyobb ragadozókra és nagy halakra terveztük és raktuk itt össze. Ezt már a felvételen remélem látszik, azért az anyagvastagság miatt is lehet itt a harcsára bőszen asszociálni. Bizony ezt harcsapergetésre és harcsa nagy gumis dzsigezésre raktuk itt és terveztük ki a Bélával, amiből szerintem egy brutál jó horog lett, én ebből rengeteget a tiszán bent hagytam már. Szerencsére harcsa szájban is volt, de rengeteget beszaggattam belőle, és tényleg ami kapásom volt harcsára, azt ezzel bizony sikeresen meg is tudtam fogni. Nagyon erős horogról beszélünk, és egy nagyon vastag húsú alaphorogról, egy alapgöbb öntéssel, és hogy a gumihalat meg tudjuk tartani, meg tudja ez a horog tartani, egy ilyen kis kampót tettünk még rá itt a Bélával. Szerintem ez nagyon kis hasznos sztori az ólom kis kampóval ellentétben, ami bizony nagyon hamar ki tudja nyírni a gumihalunkat, ez azért jobban tartja, meg itt ilyen nagy sodrásban kell is ez a kis akasztófül. Mondom, itt ez megmozdíthatatlan erősséggel, és tényleg dróttal lett ez a horog itt ellátva. Szóval ez egy nagyon kis bevált sztori, ezt most már nyúzzuk 2 éve, és nekünk még nem ment el róla halunk, szóval ezt próbáljátok ki, hogyha ilyen nagy, tényleg nagyobb plasztikra kerestek tényleg jiget, akár ilyen 5 incses vízűrsadra, és még amit én rengeteget a Tiszában hagytam, az bizony a 15 centis mensz. Bár amit most a Dunán ő nem került horog végre, de ez a 7.0-ás Silurus Pro bizony a 15 menszes mensz shednek is jó tesója, mert hozzá is igazítottuk és terveztük, ebben a 15-ös menszben is jól áll, de a dobozomban itt is van, és meg is tudok egyet mutatni, szóval látjátok, egy 15
15-ös menzben így néz ki ez a 7.0-ás Silurus Pro. Mondom, én ővele, ezzel a szettel kergettem tavaly a Tiszán a harcsákat, szóval ez egy bevált sztori. Most itt a Dunán ez nem került föl, de itt az áradásban ami késik, lehet, hogy nem múlik, lehet, hogy fel fog itt még kerülni. Szóval ez volt a egyik alternatíva, ugye nagyméretű Visual Silurus Pro-val. A másik, amit még ugye sodrásban szeretünk alkalmazni, az pedig itt a Power Kick. Nagy favorit ez a áttetsző sárga, és itt van még 2 változat, amit én felszoktam tenni a fehéren túl. A fehérből itt ez már úcsó darab, mert tényleg hát nem azt mondom, hogy nem volt rendes a Duna, de azért egy jó pár zsigünk bent maradt a Dunában. Szóval fehérből nálam ez az úcsó, ezekből meg még itt a pece végéig válogatok. Mondom, amit úgy általánosan el lehet mondani, hogy süllőre a sárgák, a sima citromsárgák azok jó sztorik és jól szoktak működni. Ezeket szeretem alkalmazni a hazai vizeken is, és mondom itt a Dunán is elő kerülnek. Ugye ennek is pont az a lényege, hogy egy nem annyira lágy az anyaga, mint például ennek a Mustad Mezasi ZTL Minónak, és mivel nem annyira plasztiszol tartalom, meg nem annyira magas plasztiszol tartalommal rendelkezik, így a gyors vízben, a sodrásban ez ugye nem tud túlveretni, és nem tudjátok hát a halaknak nem kellőnek felkínálni, mert ugye a túlverető plasztik az ugye nem fog kapást annyira kicsikarni, én inkább úgy tapasztaltam, hanem tényleg ez a imbolygó mozgás, ami szükséges, sokszor itt a kapások kicsikarásához. Megmutatom a másik csalik is, és lehet, hogy így jobban látszik, hogy ezek a csalik bizony nem annyira lágyak, mint ugye a ZTL Minó, amit mutattam, és ugye a merevebb anyag véget ugye a sodrásban szépen ugye tudják billegtetni a különböző korongfarkokat. A korongfarkot kiemelem, de ez is majd a farok, különböző gumihalaknak a különböző farok kiképzéseiről majd rakok össze egy videót, hogy én nekem mi a tapasztalásom erről. Viszont itt mondom, itt a merev anyag véget, ugye ezek kevésbé hajlamosak a túlveretésre, és ezért szeretjük mi ezt használni itt a húzósabb vízen és a húzósabb vízeken. Mondom én ezt kifejezetten, mert ezzel már sok élményem van, a Power Kick se hagyott cserben, erre is sok jó kapás volt az elmúlt napban is. Szóval Dunai setup az így röviden, de tömören nálam ennyi. Mondom, gumiból én tényleg most ezt a pár gumit hoztam meg, ami még a dobozomba volt megtűzve. Halak, rájuk jöttek, Power Kick Visual, szóval ezt ajánlom nektek, hogy próbáljátok ki. Színekben itt igazából sokszor nem kell túl gondolni. Most egy áradó koszos vízünk van, így az élénk sárga volt a legjobban befutó, de ezek a fehérek is jól tudnak működni. Aztán ha tisztul a víz és jön a tavasz, akkor meg tisztuló víznél elő fognak jönni majd az én tarsolyomban is, ugye ezek az áttetsző színek, amik itt a ZTL Minóban vannak, meg hogyha vége az áradásnak és a otthoni zagyvai tiszai körülmények között kell majd kergetni a süciket, akkor tiszta vízben pedig ezek lesznek majd itt a befutók. Ugye vannak ilyen áttetsző színek, aminek ugye fehér a hasa, de a felső része ugye egy ilyen, hát sokan ismerőseim is vízszínnek szokták ezt mondani, de az áttetsző vízben viszont ezek lesznek majd a befutók, nem ezek a nagyon élénk erős sárgák. Ugye beszélhetünk itt a motorolajról, vagy akár itt ilyen áttetsző pirosas, glitteresről. Szóval most, amíg koszos a víz, jöhetnek a élénk színek, aztán meg majd belemegyünk itt a tiszta vízben, ahogy egy előző videóban is mondtam, az áttetsző vízszínekbe. Szóval, ha jöttök a Dunára, ezekből mazsolázzatok, aztán hát ha nektek is sikerül pár szép fogast, horog végre kerítenetek.
Mi még dobjuk egy kicsit itt ezt a áradó Dunát, hát ha még egy bajszival vagy egy sücivel le tudjuk zárni a napot. Köszi a figyelmet, a következő adásban találkozunk, sziasztok! Ennyi. Vagyok ezt. Az jó, hogy beleállt. Ez nagyon beleállt. Ez jó hal, Dani. Tegyek. Azt írtam. Lehet, hogy nem is süci. Ezzel. Vagy süci? Jó kapás volt. Kezdek izgulni. Jó, az azért bólogat. Ez nem gyengéd. Ez lehet, hogy... menjünk utána, menjünk. Hát meg engedd el az ormotort össze. Ez jó hal. Jó hal. Nem, ezért ez. Értjük ezzel. Most engedi el. Hú, ez jobb hal lesz, úgy érzem. Nem az a nagyon durva, erős kapás jelentkezett, hanem ilyen tompa, de mégis erőteljes 2 ütéssel jelentkezett ez a hal, és egyből az történt, hogy beleállt, és egy helybe bólogatott már, mint a botomon, ugye, hogy látszik is, gyönyörűen. És most már elengedtem, tehát a horgonyt. Kivettem a hajót, remélem legalább meglátom, mert én úgy érzem, hogy ez jó süllő. És látom a felkapokat, hogy közeledik, mert a fékem a szigorú a bevallás miatt. Nagyon izgulok, hogy nem előkítét. Ilyenból is látszik, hogy feledve van. Hú, ez nem kis süllő. Jó Istenem! Gyere fel! Mutasd meg magad! Harcsa! Na, hát ha ekkora süllő lett volna, annak dobtam volna egy hátat, de hát ez most egy harcsa lett, kérem szépen. Akkor nézzük ezt a szuper szákot, hogy bír el egy ilyen harcsával, a fejjel bele. És ennyi, már bele is csusszal. Hát megmondom őszintén, süllőbe dobtam volna egy hátast, azért is izgultam ennyire. Harcsában meg már fogtam ettől jóval nagyobbat, de ennek is nagyon-nagyon örülök. Na nézzük. Oh! Ez olyan 7 kg körüli harcsácska. Jó, akkor nézzük meg a csalit is, jó? Ugyan mi lenne, ha Béla bácsi a Dunán van? Milyen csali lehet? Szerintem, ha bele tud a kamerás nézni, és a süllőt is nagyon sokszor fogja, látjátok, olyan
úgymond vékonyan, de ez a vékony, ez rettentő jó fogja. Itt van egy kiváló fogó, azt nagyon imádom ezt a kis görbefogót, mert bele is látok. És természetesen a Power Kick. Az erő legyen velem. Ahogy így hosszába próbáljuk már meg bejönni. Csak görbült. Te görbült. Így lesz a jó. Most. Jó, nem bírom tovább. Nem bírod? Nem bírom így tartani.